mindig kell ám idegen nyelvet beszélnünk ahhoz, hogy érteni véljük a történéseket. Van, amikor a gesztusok, a hanghordozás fordítanak a tolmács helyett. A halandzsajáték következik. Lengyel gyári munkások szervezkednek, és bejelentik a sztrájkot. Dobrze, dobrze! Жизнецекало! Ty pracuj, nie starczyć go! Жизнецекало! Еба! Nic nie kalo, pradzicy daczni, nic nie kalo. Жиба вей конечно! Kaloi! Brakuje mi! Co ty, korycy, kadwa? Dobrze, dobrze, dobrze! Prezident znasz, nie ma. Хожу, мани. Tak, nie президент. Мани ведяй, мани мает люди. Ну, серия. Спряжи мне нас на солидарность пернакну. Ty просто widać nie. Nie spryś, nie prażniesz, tak. Żyjutkiego! A zabra placzki! Бикния, пан. Bikini placzki! Żyjutkiewa, prawda? Zniszczycie na Żyjutkiewa. Żyjutkiego! Żyjutkiego! A vas emberek! Janek Vistyevszky Badu! Stop trükk a neve annak a helyzetgyakorlatnak, ahol a színészek egymás mozdulataiból asszociálnak tovább, ami azért is érdekes, mert hogy nem látják azokat. Az éppen játékba kerülő színész háttal áll az eseményeknek, vakon állítja meg a történéseket. Nyitó jelenet. Megpróbáltam segíteni egy embernek, akinek a gyalogátkelő közepén kiszakadt a bevásárlószatyra, és elgurultak a benne lévő zöldségek, gyümölcsök. Jönnek az autók, semmi baj. Tessék, néni kérem, menjen ki a szélére, majd én összeszedem a dolgokat, jó? Arra a szélre. Ja? Beszóltál! Tudod, kinek szóljál be? Kicsit görcsös vagy, haver, görcsös vagy! De én meg erős! Miért kell agresszívnek lenni egy béna emberrel? Na gyere! Gyere, kiütök ki mindenkit, gyere! Hát engem ne Én a tessék. kokótól tanultam, öcsé! Hányszor mondtam neked már, apukám, hogy nem ez a póz. Nem? Nem ez a póz. Így nem nyersz bodybuilder világbajnokságot, ember. Nem ez a póz. Gondoltam, kicsibe mutatom, kicsibe, így. Figyelj, a póz ez. Ez nem ballerina vagy. Nem. A póz ez. Jó? Érted? De- Jó, én lehet, hogy most egy 3-as pozícióba állok, ne haragudj. De nem lehetne szélesebben, hogy azért látsák a combizmoskát is azért. De az nincs. Válasz engem. Nem tudom, győző. Nem tudom. Bocsánat, ez idegenvezető? Nem csak... Nem, de ez valami... Aranyos vagy. Én nem tudom, ez milyen korból való ez? 2000 éve itt állok. Stop! Peti? 7 éve vezetek rendőrnél. Hát most kicsit ittam, de... Igen. De ilyenkor is jókor
Legszebb. Igen, és bocsánat, lejárt a jogosítványa. Hú, de kár. Bizony, nagyon nagy... Akkor meg ki nem találja le ezt! Na jó, azért ne arra, hogy kapja be ezt, jó? Melyik a jobb? Figyelj ide, Petike. 3, 2, 1, és rántom, jó? Okay. De ez már a bölcsesség. Ez az a bölcsesség, a bölcselnek. De akkor butya leszek. Ne. Figyelj. Apa, Most ne nem. nézz ide, gondolj valami nagyon szépre. Stop! Peti? Nem jut eszembe semmi, nincs érő. Nem jut, nincs A nagy sötétség az, amin most átkelünk mind a ketten. Egy szebb jövőért. Hol vannak színek? Ez már a metafizika? Hopp! Mi hopp? Hol hopp? Csillag. Hulló. Akkor azért nem láttam. És most egy kis számmisztika következik. A színészek megszólalásukkor 1, 2, 3 vagy 4 szót használhatnak föl, hogy ki mennyit, azt természetesen kisorsoljuk. Kihúztam, és azt hittem 7-es. Kicsit csodálkozom. Szerintem legyen egy új szabály, ez Na, hát győző négyesében meg se lepődünk. Rég volt nálam. Ketten elmentek a moziba, de előttük egy olyan pár ül, akik nem csak magasak, de folyton csókolóznak meg viháncolnak. Miért ilyen automatikus? De nem lehetek magas csókolózó? A hátulülők próbálnak intézkedni. Tehát még egyszer, ketten elmentek a moziba, de előttük egy olyan pár ül, aki nem csak magas, de folyton csókolózik is, meg viháncol. A hátulülők próbálnak intézkedni az ötlet. Minden fölállás érdekel. Gyere, a zavarnak nagyon. Még! Miért nem beratlak a szemem? Mert így jobb. Ezt nézem. Szeretlek, te szociállat. Mióta te? Mióta? Kedvesek. Láttál már pucéran? Hiszen mindig csak moziban. Bocs. Mi van, kis csákó, baj? Néznénk. Hát akkor tessék, nézzed. Picit zavar. Csip már csiba. Csiba? Mi nem szerethetjük egymást? Én, Puli, Kirekesztőek? Velünk? Nem. maguk kirekesztőek. Hú, de okos a cica bogár. Utána olvastam sokat. Megnyalhatom a szájam? Én hazamegyek. Na végre!
Nyelvi akadályokat gördítünk a következő jelenet főszereplője elé, hiszen tolmácsolnia kell egy olyan nyelven, amelyet nem beszél. Ez az elfordítás játék. Szüksége van egy tolmácsra. Igen. Egy francia képviselő kiáll az Európai Parlament elé, és beszédet mond arról, hogy az EU-ban ezentúl csak is francia sajtot lehessen enni. Egy európai polgár ugyanis mindenből a legjobbat érdemli, a többi ország sajtjai pedig szerinte ehetetlenek. Lia! J'en serais un peu plus français, un peu plus pompeux, dessus. La question, je serais donc un peu plus français. Après un soirée, la feu se pend, je vends. Azt mondja, hogy legközelebb a fogadáson ne csináljunk lekváros sertésmájat, mert fölkavarja a gyomrát. Egyébként minden rendben volt. Les pensées en ruse, on cherche à faire remonter son tétan, remonter, et puis le faire. C'est plus. Tulajdonképpen a májjal semmi problémám nem lenne, azon kívül, hogy nagyon büdös lesz a leheletem tőle. La caisserie, on sait, a réussi à refifon père à fonter, j'en serais, qu'on serait. Attention, mais toi, ça peut faire. J'en ris, qu'on sait, les bifs en paix, l'air devant. Bissompé, les rues, j'en sais. Je sais vipon, les rues, qu'on serait d'enfer. Viszont elővette a kolbászát, ami egy különlegesen fűszerezett. Le peut changer, la colbasse est changée. Szóval ez egy mini kolbász. Tu sais, on se fait peu la mini convention. Ah, le j'en sais. Non, mini, la version sous. Mais on s'est fait rendre A zsebemben tartok egy hatalmas kolbásztöltőgépet. Du pensu, du fond recessé. Puis son père ton feu, la professeur, intensiété, la père sans feu, la tuerie retouchée, sans feu rencontré, la frompé, la rebisson, la budi, façon. Igen. Ezzel a hatalmas... La budi. Nagyon, igen. Tehát ezzel a büdös kolbásztöltőgéppel töltöm a véres hurkát, májas hurkát, kolbászt, amit aztán a zsebembe tuszkolom. De façon gérée, l'air reçu ton quand ton feu, oui ton vu, puis foncé. C'est moi j'en sais, là que te bon puis, c'est pas un. Puis si on fait, la fin de renre, les rôles, mais non, j'en bon, c'est de ponton. Ez egy különleges francia szokás, hogy mindenféle ünnepekre magunkat cipeljük a hurkatöltőt, de én magammal hordom a hétköznapokban is, és énekelve töltöm a kolbászt a föld alattin. Et pour ces compter, la révolution fait peur, et puis fongeux, a rendu tenté. La piscine pontée, la vigeance, ou bien tompée, la remonée de son peu. Találkozom a föld alattin különböző emberekkel, csecsemőkkel, felnőttekkel, kalauzokkal. Mindegyiknek a szájába dugom a kolbászom. Hihetetlen élmény. Si. J'en sais. Ah, là, laissez un peu feu. Bonjour, j'en veux. Ahogy meg kicsit egy irányba megy. A következő helyzetgyakorlatban mind a 4 színész játszik, mégiscsak 2-2 szemét alakítanak. 2-2, 1-1, speciális zakók segítségével. Ez lesz a 4-kezes. Öltözzetek. A szituáció: 2 ember összekülönbözik a menzán, mert mind a ketten azt hiszik, hogy az övék az adott tálca. Hozom is a kellé keket. Na, Köszönöm szépen, vigyázzatok. megvan. Na. Hello. Mi az, hogy hello? Mi az, hogy hello? Hát nem vesszük el a tárcámat, nem vesszük el az enyém. Nem vesszük el a maga tárcát, de a sajátunkat elvesszük. Hop.
Ez az én tárcám, bocsásson meg. Én így kértem. Banán, Pontosan. pici magyaróval és zsemlével. Kifejezetten ez a tárca. Nézze meg, hogy nézett ki. Maga az én magyarómat eszi. Begyen a kezed. Kit érdekli a maga magyarója? Adja vissza. Őt! Ez öngól. Csak most, én most pofán vágom magát egy banánnal. Nehogy pofán. Mert én magam adom a rendszert. Én pofán vágom magát. Te most adtál! Te most! Hát ez... Annyit mondjon meg, hogy Akkor verbálisan nulla. Mit akciózik itt nekem? kelegeti a másik. Nyugodtan jót tesz a hajhagymáknak. Azt hiszi, ezzel eltártani. Azt hiszi, hogy hullik rám a magyarul. Micsoda? Ide figyeljen, ember. Mondja! Ide figyeljen, ember. Ide figyeljen. Ez egyszerűen pofátlanság, önösság. Nézzenek, hogy mit csináltak. Itt egyikünk se tud enni. Osszuk be. Jó, Jó? én adok magának egy uborkát, mondom uborkát. Ez volt... Ide figyelj. Mondja. Maga. Bak vagyok. Maga szerint az uborka, az hámozható? Csak kérdezem. Na ezt nem, én szívesen... Na, ez nem, ez így értelmetlen. Én szerintem maga álljon be a sor, ne egyen, míg beszélek! Gyilkos vagyok! Ide figyeljen. Következőt javaslom, maga álljon be mögém a sorba. Én kérek egy új tálcát. És azt is megosztjuk így szépen, hogy eddig ezt. Ez így igazságosnak tűnik. Na, az egyik paprika az enyém, Jó? a másik is az enyém. Nem kell hozzá... Magája a szénhidrát! Nem kell hozzá kenyeret? Egy zűrös nap történetét idézi fel a következő helyzetgyakorlat főszereplője, mi persze megsegítjük az emlékezést néhány életzaj közvetítésével. Hozom a szintetizátort. Behajtóként dolgoztam Don Maffiónál, egy nap azzal álltam elé, hogy kiszállok. Behajtóként dolgoztam Don Maffiónál egészen tegnapig, amikor elé álltam, és azt mondtam, kiszállok. Gondolhatják, ne kapcsolja ki, vegye nyugodt. Nem örültek neki. Persze nem vagyok amatőr. Büdös nagy mordája volt a kezemben. Kurvákkal voltak. Egyszer csak belém villant. Elég, mondtam nekik. Elég ebből az egészből. Békét akarok, csendet, füvet, fát. Remete akarok lenni. 2 azonnal lelőttem közülük. Aztán kerestem Luxemburgot, a rádióadót, de nem jött be. Van stílusérzékem. Szóljon a zene, míg pusztul a férgese. Aztán persze menekülnöm kellett. Don Maffiót nem találtam el. Utoljára még adtam nekik. Egy lukas 2 fillérest, amit apámtól kaptam, az öreg gondnoktól, aki azt mondta, aki lovakat tartott. Ezért rúgták ki, gondnok lovakkal. Hülye helyzet volt. Pedig szerette a lovakat. Én is szerettem apámat, és szerettem a lovakat. És most vissza akarok menni a lovakhoz. Békét akarok, füvet.
és madarakat. El is indultam. Beültem a kocsimba. Lopott autó. Apámtól loptam. Nem haragudott érte, tudta ki vagyok. Én is tudtam ki ő. Csendet akartam. Motorral indultak utána. Mi ebben a vicces? Menekülésem történetét mondom, mert röhögtök. Röhögtök. Ez lesz veletek is. Egy csajért utol. Kegyetlen Amazon. De szeretem. Megütöttem, sikított. Kurva trolli baj, de belütött. Visszaültem apám lopott kocsijába. A csajt magammal rángattam, hisz szeret, hisz csókolom. A kezét beleszagoltam a hajába. Gyere, mondtam, gyere. Együtt mentünk tovább apám lopott kocsijába. De lerohadt. Belerúgtam a kocsiba. Nem kellett volna. Az üveglábam szarrá ment. Éreztem, hogy rossz ötlet, de Don Maffio valami szponzora rábeszélte, hogy ne falábam legyen, hanem üveg. Mondtam, megcsillan rajta a fény. Azt mondta, na és? Valaki észrevesz, lelövöd. Igaza volt. Mentünk tovább, a lány, én. Hát én már bicegtem. Elértünk a természetbe. A lány, meg én. Meg a maradék falában. Szeretkeztünk. Akarta, én is akartam. Mentünk tovább. Elvettem feleségül. Nem mindegyik kell valahol. Igen, jó. Zsebszöveg helyzetgyakorlatunk következik, de ma a helyi érdekű közönség lepte meg a színészeket, egy-két remek vendégszöveggel húzunk. Egy feleség rájön, hogy férje az adója 1%-át nem az állatmenhelynek adta, hanem a Prostituáltak Érdekvédelmi Egyesületének. Ezt róla írtál. Mi ez? Mi ez? Hova fizeted az adót 1%-át? Úristen, hova fizettem be? Nézd oda! Nem mondta, hogy nem tudtál róla. Hát nem. Hát nyilván valami számot elnézhettem, mert ugye ide mi is van írva, nem is láttam. Nem láttam. Kutya fáradt, nem tudom, nem látni. Mi? Hova fizettem be? Kurvákat fizetsz? Honnan ismered te őket? Honnan tudod, hogy ők vannak? Egyáltalán. Kik? Honnan? Kik? Én azt hittem, hogy más nőre rá se nézel. Ránézni nem nézek. Az az igazság, hogy itt valami fatális félreértés lehet. Úgy nézek ki, mint aki kurvázik. Kicsicsibe, tudod, mennyire szeretlek? Mennyire? Nagyon. Akkor? Nagyon. Minden reggel mit mondok neked? Hogy szeretlek? Nagyon. Lia. Mi van, aranyapám? Nem tudsz aludni a stressztől? Nem. Évek óta nem tudok aludni a stressztől. Mert neked minden este, amikor azt mondom, hogy te mit mondasz? Azt mondod, fáj a fejed. Igen. Hát persze, hogy eljárok ide-oda. És hálás vagyok nekik.
Mert sok-sok örömet szereznek. Hát jár nekik az a szaros 1%. Nem elég, hogy Tudod, micsoda fizeted. kemény munka ez? Hát veled biztos, hogy. A nyúlon túl. Mi van a nyúlon túl? Megkérdezed? Honnan, A tud... nyúlon túl. honnan tudod, mi van a nyúlon túl? Nyúl Jenő, ugye? Ilyen ostoba névvel, ilyen kandurbandit, hogy lehetett összeszedni? Nyúl Jenő, a kandurbandit. Tudja, hogy Ő mi... persze kielégít, igaz? Igen. Hát ott ültem szomorúan, mindig erre a nyúlra gondoltam meg rád, hogy ott egymásra... Lia, Holnap majd benézek anyádhoz. Anyámon keresztül akarsz hatni A rá? kedvedért még ezt is. Komolyan mondom, anyáddal még teát is iszom, meg... Miért ilyen nagy kihívás az neked? Miért? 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 Anyád mindig is féltékeny volt rám. A mai napig ő akarja pucolni a kis cipődet. Mikuláskor Hadd pucolja. anyukád elvett tőlem, és most is máshol keresed a boldogságot, mert ő az az asszony, aki azt mondja, hogy ne okoz nekem örömet. Hát, ha ezt elbírnám olvasni? Ja, igen. Hát Csubakka sem a szociális képességeivel épített karriert. Na, ebben egyetértünk. Ebben egyetértünk, legalább valamiben egyetértünk. Jó. Hogy hozhattad ide anyámat? Hogy keverhetted bele anyámat a mi Kicsi, kettőnk? ha anyád nem lenne, én nem nyúlnék a nyúlhoz. Ha anyám lenne, én se lennék, ha nem lenne. Kezdjük előről. Én az 1%-ot átutalom Nyúl Bélának, Hogy? ő meg békén hagy téged, te meg nem hagysz békén engem. Kezdjük nulláról. Lia. Hasonlítasz egy vakondra. Na végül. Igen. Ezt vártam, ezt a mondatot, ezt mondtad mindig. Mindig is az állatokhoz vonzott. 20 évesek voltunk, és azt mondtad, Adunk te 1%. kis te vakon, Vakon. te, hogy kibújtam, kis boksimat, emlékszel? Ismerem, hogy kinyomtam a paplanon, kis boksimat. Játszunk ilyet, jó kicsim. Nem véletlen akarom az állatmenhennek adni az adom 1%-át. Nyúl után egy vakont. Rudi. Ilyen állat már pedig nincs. Egy tragikus sorsú tolmácsot ismerhetünk meg a következő percekben, aki úgy próbál meg fordítani, hogy a nyelvet azt nem ismeri. A tolmácsunk egy őserdőben kiránduló magyar csoport idegenvezetője lesz, aki a spanyol ajkú erdei vezető szavait fordítja, aki minden állathangról azt állítja, hogy nem veszélyes fajról van szó. Tehát ezt a spanyol ajkú erdei vezetőt keresnénk most közületek. És a maradék pedig az állat-madár hangokat hozhatná akár. Jó? És akkor mi leszünk itt a turisztikai csoport. Hívom az idegenvezetőt. Az öccsét is elhoztam. Que se los enteros, que nada, los enterre. Correero que enterre, que los enterre, boza. Elnézést kér, hogy elhoztam. Soteito requenta, los enterra, la corra. Otra requenta, no problema, no problema. Otra requenta, se por canta. Az öccse elhozta a papagáját. No le pagué, no se preanto.
Vorrei che una conversazione, ti prego, non per sentiamo nere. Ez a papagáj azért nem tanult meg beszélni, mert egyszer ráütöttek a csőrére. Ti prego che non... Ugyanettől nem tud beszélni az öccsese. Nagyon szerette a papagájt. Se prona marre che non rostanere, che torrana presto. Sento che non è sotto prena. A toccare, no problema, sono te chiede. Ilyen kicsi volt az öccse, amikor nem tudott még beszélni. Sono te regano, non te prena, sotto che itt sono torcanza. Ő próbálta tanítani, de állandóan megharapta. Non prena, sono te reganta. No prena, sono te no problema. Azóta indiánnak képzeli magát. Ő nem haragudott rá, végül is az öccse. Sono terra in cante, ricarra, e corrono cante. Legkellemetlenebb, hogy repülő indiánnak képzeli magát. Non te prego, sono terrena. De őt ez se zavarja. Oh, che ne delto. Hiszen az öccse. Engem viszont megmondom őszintén, egy kicsit zavar. Lo tetto, testo. Porte conto per tabuno, batte. Lo sapendo, scartare. Nem probléma. Torro. Che fa? Non è para con Dostana. Nesto. Era candoina. Tassare. No, carantera. Era so. No, trela, lei sono gregante. Azt mondja, hogy próbáljak megbarátkozni a családdal, a kicsit agresszív papagájjal, és a nagyon hülye öccsével. Vos che da contos? No, esta non re, era Fonterra. Azt mondja, hogy ne zavarjon, ő már megszokta, én is meg fogom szokni. Norre. E te ricanto, no te preno. Ezt csak úgy mellesleg mondom, szerintem téved. Sopparrale che recarro. E sono te quedando. Itt a nagypapa is. Sono te parrena, sopraccono. Non sarà chento, terra. A papagáj meg kígyónak képzeli magát. Terra e son torre, parre canalato. Torre, calasticco. Ticco, cazzo, staccare, sticco! Secco, reca non va tarrato. Gyakorlatilag az egész autóban... No prelano, sono terreno per terra. Carra. Megmondom őszintén, amikor elvállaltam, ezt nem tudtam. Az egész attól, mert nagyapa éjjeli őr volt az állatkertben, a Kanári-szigeteken. Ő alapította az állatkertet. Torre Cannara? Torre Cannara, sono terra come 8 rate, sì, 8 recano. Sei lo sto Cannara. Végül is. Azt mondja, hogy a papagáj erotomán, sajnos az öccse is. Reméljük, nem jutnunk messzebb az ügyben. Narrációs játékot. Tökéletes. Tényleg? El is tudod mondani, hogy miről szól? Hát leginkább a cím összefoglalja, tehát Igen? narrálni kell egymást a különböző Keresztbe lehet szereplőknek. narrálni Így egymást, van. tehát nem én utasítom a színészeket, hanem ők egymást egy cél érdekébe, hogy valaki azt el tudja érni, a másikat meg megakadályozni ezzel. Két tudósító az utolsó pillanatban érkezik a közvetítő állásba, ahol már csak egyetlen szabad hely van. A többiek is lehetnek riporterek, hát ugye a közvetítő állása jól látjuk, vagy emlékszünk a közvetítésekből, azok ilyen Én egy kis boxok. Így vannak így végig a boxok. Egyetlen egy hely van. Egyetlen egy hely van, és akkor a többi úgy működik, mint egy ilyen világvevő szituáció, mindenki a saját nyelvén, egy plexifallal. Jó? Mondjuk egy fal van, tehát nem hallatszunk. Nem. Lia, te is legyél. Igen. Becsodálok, vártam, úttam! Tessék! Az albán kollégával egyszerre érkeztem egy üres székhez, amire ki volt írva
hogy nem tudjuk melyik országi az egyetlen üres hely. Albán kollégám váratlanul rájött, hogy nem hozott magával mikrofont. Hátrafordultam, de észleltem, hogy orosz kollégám viszont 2 is hozott, és az egyiket épp az Albánia feliratú széken felejtette. Kollégám már értenyúlt, ekkor azonban eszébe jutott, hogy ő csak bevándorló albán, tehát ő valószínűleg nem ezt a televíziót kell, hogy tudósítsa, hanem 3-mal amellett a kirgiz kolléganővel szemben. Így hát szabadon elfoglalhattam helyemet. Már elfoglalta a helyét, de akkor rájött, hogy hazafias érzelmétől vezetve el kell szavalja az albán legszebb verset. Már belekezdtem, de eszembe jutott, hogy az albán költészet oly szegényes, hogy egyetlen verset sem ismerünk, csak azokat, amelyeket a bevándorló albánok írtak, és minden mérkőzés közvetítése előtt elszavaltak. Kollégám hozzá is kezdett az opuszként ható 16 soros hexameterben íródott darabhoz. Eddig én leültem a helyemre. Rütten, hüllen, hönnen, kunde fachen römböntöm, höndröndöm, nadrág fogtam, zsöntöm, föndrököntöm. Láre, tébe, katella, halla, bundra, badira, bo. A 4. sor után azt mondtam, ezt már mindenki ismeri, ezt a verset. És már hozzákezdett volna a közvetítéshez, ám ekkor rájött, hogy nincs elem a mikrofonba. Azonnal elszaladt mikrofon elemért, és ekkor találkozott elemérrel. Na, István, van-e kedved esetleg egy halandzsához, valamilyen beazonosítható náció nyelvét El is várom, ha már itt vagyok. Hogy Na jó. halandzsázzal. Akkor viszont ki szeretne az ő fordítója, tolmácsa lenni? 3, 2, 1, kizárásos alapon gyertek, Lia! A frissen szerződtetett, tört angolsággal beszélő gánai bobedző először találkozik a magyar csapat tagjaival. Ebből kell a válogatottat A összeszedni. boba neve, vagy a sportága? Az lehet a sportág, de azért ilyenkor szoktunk szabadságot adni, tehát ha akarsz valamilyen nyelvtípust választani, úgy érzed, hogy tört németséggel beszélő gánai bobedző jobb lennél, azt is lehet. Mindegy, a németet azért egyetem tudok németül, ez ki fog derülni, de mert a bobsportban a németek sokkal jobbak, mint az angolok. Jó, de gánai vagy. Hát ne, hát Jó, színes legalább bőrű német. minimum anyai ágon. Jó, és Es gab eine Stunde zu wenn die Standen, die Bobstand an die Stangen, Jürgen Koffen und Anton. Und Sanden zusammengegruben in eine Spritzengefangen von und Zackelzungen Sachen zusammenkreuzen fallen. Igen. Schwarz úr most ért vissza élete 10. fodrászversenyéről. Elhozta az urakat. A hideg éjszakon volt ez a fodrászverseny, még egy kicsit át vannak fagyva, most érkeztek. Erste Spiel gegangen, zu Gangen worden. Na, zu richten uns, ja? Igen. 1, 2, 3. Wo das Krodat Steinin? Igen, volt velük még egy kutya is. Sajnos őt útközben elhagyták. Ohne Gosten zu
van het spieren. Praktisch zo aan het. En de strenge schwarze zin, het is zwak in zo'n en vum, vum, vum. Igen. Het zijn systemen. Ugye Günther úr fejét először is le kellett borotválni, csak azért, mert akkor mögötte jobban látszik elfelejtettem a nevét, sajnálom, a modell feje. Tehát az egyikük haját ezért le kellett borotválnunk. Niet zo waar dat neigt is wonen. Egy pillanatig nem sírt, hogy ez megtörtént. En waren vers Ungarsensvriendin zo glachenden en iets speciaal uchin. Gulkurgrinden, gulgurazitionen. En de einste kopfbalbiele die schannen de spritzen. Aha. Tulajdonképpen így most egy Kom je zum, sie sind ein gulgurges Spojenen. Az enyém, mert bocsánat, csak szeretem így, hogy jó. Tehát, hogy nekem is ide kell jönnöm, mert azt mondta, hogy spriccelnünk kell egymás haját egy flakonból, tehát ez egy közösen elkövetett hajvágás lesz. En in Ochtedeutschens, so sagen Leipzig Siemen, oh! Énekelve fogjuk... Egy picit félnek, mert én még kezdő vagyok, de nem sokára belecsapok. Igen. In Ghana, iets met Zwanen, de Haverzinnen, nog zo van oortjes. Ő, mint mester, csak élvez. Természetesen. En Ofnitzen lijken ze ziel. En bravo, bravo, bravo. In Spanje sind sie zu Spanien. Achtung, muss ich sehen. No, das ist Rätschens. Daar war es. Sind sie, wenn sie Champion sind. Várjam ki a sorom, és utána szálanként tépjem ki a hajam. A gánai bobedző volt, aki németül tanítja. A gánaiakat. A színészek most idegen nyelveket utánoznak, majd mi pedig megértjük őket, annak ellenére, hogy nem értjük őket. Ilyen összetett az emberi kommunikáció. A halandzsajáték következik. Finn apukák egy kocsmában sorshúzással döntik el, melyikük legyen az óvodai télapó, ám a győztes öröme nem tart sokáig. A többiek ugyanis felhívják rá a figyelmét, hogy emiatt majd aznap nem ihat egy kortyot se. Ecco va fuori che cavetta. Sette notte perde. Te krijgen kustunden blijft deun. Rykke med munnen. Che stare? Che caiavotte. Che huidei vasta ikon. Che cosa che fa? Se corre perre. Ecco sajte pök. Nekere kakka och nöcke. Mikolo. Het Santa Claus. Santa Claus. Kaita vaikka faina kotta teilapuu. Santa Claus. Santa Claus. Santa Claus. Santa Claus. Santa Claus. Santa Claus. Vaikka, aitako porrestakaa innan fest. sauna. Eikä ne faina ne. Eikä sauna porresteka. Sauna, se trekana sona trekka. Te kullen. Stöje, ta pakket det testa. Oh! Nokia. No, sponsorazio, no! Äfflöp. Ne prego, hej, ne. Producero, hej, Nokia, hej. Äfflöp kajka. Nokia. Ai, titi Nokia, tesore. Sinnu gorro. Tényleg rá feladatra, testvérem. A mondó vagyok. Santa Clatta. Eikä vaite Kalevala. Kalevala. Lakka vorrekelle. Tökre. Lekre. Rachen. Lekre. Dat is mooi.
Stettek le, közti nyilván lesztek a lakleszkot. De miért beszél oroszul a barát? Szomszédos népo. Lakke, vakke. Lakke? Köyle plötte. Éle plötte. Te plötte. Plötte, lakke. Innen, pöttem. Lakke plötte. Éle plötte. Novodka. Éle plötte, plötte. Lakke, millä keelat tek. Santa Clauta abstinenta. Finnugoro. Abstinenta con öle, Pakka vecka. Pakka vecka. Rende ferren bekken fennen. Pekka. Vecka. Pekka, no vecka, Pekka. Pekka. No te Pekka? Joo, ei Pekka. Joo, Pekka. No ei Pekka, tai. No ole Pekka, se on Santa Clauta. Okei. Mökkälässä, ynne plikkalässä. A színészek 1, 2, 3 vagy 4 szót használhatnak föl megszólalásonként, hogy ki mennyit, azt most sorsolással fogjuk eldönteni. Íme a borítékok. Hogy? Drámai pillanatok ezek. Mutatjuk. 1, le! Mutassátok meg a kamerának azért egyszerre. 1, 4, 3, 2. Hát ez van. 4 egymást nem ismerő gangstert egy bandába szervezett egy ismeretlen. Ki kell rabolniuk egy múzeumot. Mindegyik arról akarja meggyőzni a másikat, hogy ő a legalkalmasabb főnöknek. Én vagyok. És vége. Köszönjük. Remekül sikerült. Na. Hello. Tudjátok, én ki vagyok? Nem. A főnök beosztottja. Ezért legközelebb kicsinálok jól. Ne veszekedj. Hallottatok halcápás Joe-ról? Az ki? Én vagyok, fiú. Ki vagy? Halcápás Joe, mondom. Hol vannak a halcápáid? Hallottál már pikkelyekről? Jó vagy? Szórakozik velem. Én leszek a fő. Én leszek a... Te most hova mész? Rabolni. Mit akar csinálni? Állj meg. Mert a főnök ül. Oké. És így is marad. Főnök nélkül rablás. Álljunk meg. Jó, öcsém. Kell-e egyáltalán csapat? Tudjátok, én egyedül dolgozom. Az kell. Oké. Halszálkás Joe mérges. És ez kit érdekel? Horgászol. Mit csinálsz? Horgászol. Meg akartok küzdeni? Kivel? Halszálkás Joe-val. Küzdjünk meg egy horoggal. Ketten egy ellen. Halszálkás Joe búcsúzik. Horoggal! Egy horoggal.
átváltozó művészünk, a kaméleon ember, akinek az a mániája, hogy mások tulajdonságait veszi át. Egy 200 éve kómában fekvő ember, a kaméleon felébred, orvosa meg akarja őt óvni a hirtelen sokktól, az ükunokája és egy újságíró ezzel nem törődve nekiesnek. A rokont a régi családi kincs érdekli, a firkász címlapsztorit szeretne magának kijárni. Te ki vagy? A kaméleon? Jó, a kóma kaméleon. Orvos? Orvos. Jó. Jó. Orvos rokon firkász. Jó. Most ezt nem hallottam. Az orvos lassú és higgadt, az ükunoka izgatott, az újságíró rámenős. Izgatott, rámenős, lassú, higgadt. Mehet az játék. Az játék mehet. Fantasztikus dolog van készülőben, hölgyeim és uraim. Magasabb vagyok, mint voltam. Csak a lépcsőn áll. Megállhaték a lépcső alatt, fiam. Csodálatos, ami önnek Tatam, történt. gratulálok, marha jó volt, köszönöm szépen. Tatám, hol a lé? Mondjad, milyen lé? Csínyán, a beteg még nincs abban az állapotban. De nincs ám. Lesz. No. Van már vagy térkép? Mi van a kastélya, mondjad meg. Arról beszélek én is, hogy hol vannak a papírok. A papírok, figyelj, a papírok, lerajzoltam mindent, ott van a kincs, ott van a... Nem szívesen szólok közbe, de ez még mindenki. megterhelheti. Szerintem feküdjön még. Jó. Hozzuk egy picit még önrokon. De én vagyok, igen. Rokon. Itt van, gyertek, ugye jöttek, ki ismert az orvos. Ki hívta ide a sajtót, azonnal intézkedem. Itt lehetek, hogy van? Fantasztikus így megnézni, itt elképesztő. Jól néz ki ahhoz képest. Ki hívta ide a sajtót? Egy fotót, ez az? Egy fotó? Egy fotó, többet is. Csínyán. Egy fotó legyen, jó? Ki hívta önt ide, és ki hívta önt ide? Mindenki túl van pörögve. Mutattad le, hova tetted? Jaj, bocs, az anyád ugyanígy néznek ki, vagy rükanyád. Doktor Sándor. Köszönöm, én Önöket nem hívta ide senki. Fotó, de is így van, igen, köszönöm szépen. Vanya, és mi volt oda? Mit láttál? Kérdezni volt, hogy kurva jó, az, mint így sikottam benne, érted? Örülök, király, nagyon király volt. Azt mondom, király leszek majd, mert menni nem volt. Ismered-e a narrációjátékot? Ha meg nem, akkor szerinted mi lehet ez? Rémlik, meg el is mondták, de elfelejtettem. Melyik volt az? Na jó, egyébként nem könnyű játék, úgyhogy javaslom, hogy egyet azért nézd meg ebből. Ez arról szól, amikor két színész egymásnak feszül, de nem csak a dialógusban, hanem narratív formában is képesek egymás alá tenni, instruálni keresztbe, amit a másiknak kötelessége teljesíteni. Ez a szabály, természetesen a visszavágás lehetőségével is élhet. Egy Forma 1-es csapat lehetőséget ad versenyautójuk kipróbálására, amire két újságíró is lecsap, ám már csak egyikőjük fér bele az időbe. Hát ez vettek azért elő szokott fordulni, hogy teszteltek kocsikat, tehát ez egy életből... Mondd még egyszer, légy szíves. Egy Forma 1-es csapat lehetőséget ad a tesztelésre két újságírónak. De csak egyikük fér bele, egyébként ez tényleg nagyon gyakori. Na. Egyikük fér csak bele az időkeretbe, Igen. és ott állnak nyilvánvalóan hogy el kell dönteni, hogy száguldó koporsó mellett. Hogy beleülni. Beleülni, kipróbálni, menni vele köröket, és aztán írni róla egy szakmai Ja, hogy ott ácsorgva csináljuk ezt. Hát persze, itt valahol áll az autó. Teszünk egy versenyautót. Csinálunk versenyautót, nagyon jó. Melyik az eleje? Várj, legyen több rész. De így beleülünk. Több része a versenyautónak? Nem, igazából nem. Ez jó, mert... Nem üljünk bele? Hát ezt gondolom, hogy itt van maga a beülés, ugye?
Nem. Nem? Így van, mert ugye középmotoros. És Ez középmotoros, nem vettem észre. A fele vigyel, tényleg középmotoros. Ugye? Tehát Jó, bele se szóltam, mehet. Kollega, már én teljesen kolléganő, a kezdő Top Gear-től? Hát én magam sem tudom néha, tehát én most megmondom őszintén, titkos akcióban vagyok, és nagyon szeretném megírni ezt a cikket, mert én még életet annyira belém szeretett, hogy elrohant egy kazan rózsáért, ki a kertésze. Köszönöm. Tehát, hogy mondom, kiszaladt egy kazan rózsáért a kertészetben. Hát gondoltam, beülök, csak nem tudtam, hol tudom kinyitni. De már szálltam is be a kocsiba, amikor a kollega megérkezett. Vigyázzon! Mondtam neki, és hirtelen tudta, hogy a szememben ülő rémület igazat mondott velem, vagy legalábbis arra, ez egy száguldó koporsó, és vissza is hőkölt. Bár átvette a rózsát, vagy a köszönöm. Neki, megköszönte. Jaj, nagyon kedves, köszönöm. Csodálatos az illata. A koporsó? De miért ebben hullák utaznak? Néhány század másodpercig, néha igen. Dobja a rózsát. Hopp, eldobtam a rózsát, mert egy kicsit szúrta az ujjamat. Bocsánat, száguldó kopos, bocsánat, csak közben jegyzetelek, mert egy olyan dolgokat. Olyan kedvesen néz rám, és tényleg nagyon kedvesen nézett rám, és bólogatott, egyre nagyobb amplitúdóval, szóval lefejelte véletlenül a kocsinak a tetejét. De milyen szerencsé, hogy ezeknek nincs teteje. Úgyhogy ekkor gyorsan elkezdtem. Már majdnem beleült, csak egy sündisznó bent volt az ülésen, és éppen jaj, a csuda vigyel, annyira sajnálom, ne haragudjon. A Schumacher is mindig ilyen fájdalmas arccal szokott kiszállni, csak neki a bukós isak meg a balaklava miatt nem látszik. Balaklava. Az a terrormaszk így szakszerűen. Balaklava, jobbaklava. Igen. Én ezt tökre értem egyébként. Jó. Bocsánat. Írja meg, feltétlen, addig a sündisznót ide rakom a pálinka mellé. Meg ne ígya. Olyan sok mindent tudtam meg öntől a száguldó koporsóról. Szerintem tudja, hogy átlátok a szándékaim, hogy igazából fogalma sincs az egészről, és ők a Top Gear-nél már 1000-szer megírták, csak azt az egyet nem tudom én még mindig, hogy vajon miért akar mégis annyira beleülni, de valószínűleg inkább egy kicsit bemelegítene előtte, hogy beférjen rendesen az autóba, hiszen tudjuk, hogy ezek a koporsók leginkább a boka, a térd és a nyakizület, az egy nagyon fontos, igen. A melegítésnél, hogy nehogy megsérüljön a kolléganő. Azt hiszem, hogy most már nagyon jól van. Én arra gondoltam, hogy esetleg mi lenne, hogyha ön is bemelegítene. Jól is tettem, mert a kocsi mögé lépett, és így a farát fölemelte két kéz. Annyira köszönöm, mert így azt hiszem, hogy sokkal kényelmesebben be tudok így csúszni, bocsánat. Csak hogyha így tartanám még, mint egy csúszdán, így megpróbálom. Jaj, de akkor hirtelen lenézett maga alá, és meglátott egy hatalmas öves állatot írtózatos tüskékkel. Ugye? Ezt hívják úgy, hogy... Benjinek hívják, szoktunk vele talicskázni. Ő vezeti? Nem, ő a mitfárer, mert néha rallizunk. De Forma 1-nél sose használom, most csak beült egy kicsit az ebédszünetben. Ja, értem. Így, Benjikém, nyugodtan, csak nem erezd a tüskéket, néha egészen megvadul a nőket, lát. De jó, megköszönöm, te is. Amikor nem először csinálnád. Kicsit, mint az ausztrál Forma 1-es csapat, a kocsia lett volna, tehát különböző állatok az autóban. Az mexikói, az öves állat. Az öves állat? Melyik az öves állat? Az öves állat az armadillo nevű, de igazából nem tüskés, tehát ott azt elhibáztam. De az öves állat, az, igen, és meg tudnám mondani még azt is, hogy a sündisznó rokona, rendszertanilag. Tehát ezek a furcsa bőr képzetek. Mennyire közeli? Hát mondjuk az egérhez képest a szomszéd ajtó. Igen, de az orosz nyelvben a tatu, Igen.
Kollega, erről pár szót? Abszolút. A tetű és a tatu nagyon Az rokonok. orosz nyelven a tatu az a leszbikus női zenekarokat jelenti. A közgázok. Is. Vannak bizonyos kérdések, amelyek mellett nem lehet elmenni. A bekérdező játékban egészen biztosan, hiszen itt a színészek csak kérdőmódban kommunikálhatnak egymással. Egy embert idegesíti, hogy a barátja újabban mindig visszakérdez. Aha. Értsem, hogy... Hát... Miért csinálod ezt? Mi van? Mi történik most? Miért nem tudsz egy normális kijelentő mondatot? Teljes írzárlat. De miért, hogy jöjjenek előre, vagy mi legyen? Igen? Lia, meg ne fúj orrot, miközben már indul a jelenet. Miért fújod állandóan az orrodat? Na, miért csinálod ezt? Miért kell bohócot csinálni belőlem? Mit csináltam valamit? Miért kell minden ilyes alkalommal kérdéseket föltenni nekem? Hát a kíváncsi az ember, akkor nem kérdezi a másikat, hogy mi van vele? Nem tudod, hogy szeretlek? Hát... Nem tudod, mit jelent ez nekem? De... Nem kell elmondanom minden hétfő reggel, pénteken, szombaton, hogy mennyire szeretlek? Nem kell? Nem elmondom neked? Te most nem kérdezel engem? Neked szabad? Ki kezdte? Ki tette föl először azt a kérdést, hogy miért kérdezel te? Én voltam, vagy te? Nem az anyakönyvvezető volt? Tehát akkor melyikünk kérdez? Akarja-e? Így kezdte, nem? És te mit válaszoltál akkor? Mit válaszoltál akkor? Téged az... Mit válaszoltál az anyakönyvvezetőnél? Téged az... Mit válaszoltál az anyakönyvvezetőnél? Akarja-e, hogy... Mit válaszoltál? A férjemhez mentem, téged ez zavar? Ezt válaszoltad az anyakönyvvezetőnek? Te piszkálja a csőrödet, hogy nem hozzád mentem. Miért nem mondod? Tudod, mióta jelentesz nekem mit? Tudod? Szerinted én miért kérdezlek téged? Nem jössz rá? Ki más, mint az őrült? Hány éve? Tudod, mikor váltam el? Te tudtad egyáltalán, hogy elváltam? Elváltál. Te miért nem érdeklődsz felőlem soha? Hát merek én érdeklődni? Hát miért nem mersz? Hát kaptam biztatást. Szerinted én miért kérdezlek téged, hogy mi van otthon, meg jól vagytok, meg mit tudom én? Hát nem csak gonyolódtál. Te hülye vagy? Te szeretsz? Mi a francért kérdeznélek állandóan? Miért nem vagyunk már az egymásé? Elveszel? Hát azt azért nem. Ha piros cipős doboz, akkor zsebszövegjáték, ha pedig zsebszövegjáték, akkor húzás 3-3 cetli fejenként ismeretlen szövegtartalommal. Lássuk. A feladat ismert. Egy féltékeny vőlegény elhívja a mennyasszony lány búcsújára rendelt Chippendélt, hogy figyelmeztesse, csak semmi huncutság. Aha. Szevasz, Alex. Nem baj, hogy a munkahelyeden látogatlak meg? Tudom, készülsz a fellépésedre. Persze, ki van, szia. Figyelj, kurva jól nézel ki. Ezt Valami így gondolják félreértés lesz, a félre... bocsáss meg, én lánybúcsúkra szoktam járni, nem ilyen fiúkra. De tudod, én vagyok, emlékszel, én Rokkó vagyok, és hívtalak téged, hogy a barátnőmnek, illetve a mennyasszonyomnak a ott kéne föllépni. A kis szöszi, igen. Na most tényleg nagyon jól nézek ki, én sem nézek ki rosszul, de szóval
pont azért mondom, hogy figyelj, azért kérhetnék egy ilyen szűkített listát arról, a koreográfiáról, mit fogsz csinálni? Ülj le, mutatom. Meg tudom mutatni. Jó, rendben. Csücs le. Akkor én majd megmondom, hogy meddig mehettél, jó? Erről van szó, figyelj. Az szokott lenni, hogy így kezdek. Eddig tök jó, tökéletes. Van a rendőr cuccom, van a katonatiszti cuccom, igen? Meg van a pilóta cuccom. Melyiket szeretnéd? Én a fáraósat. A fáraósban az a baj, hogy rögtön nagyon kevés cucc van rajta. Ebben tök igazad van. Tehát akkor az eszkimó legyen. Na, lehet? Abszolút. Semmi, annyi, elkezdek, hogy... Jó, állj! Akkor... Igen? Győz. Inkább győző. Jó. Letértem a sárga útról. Hát, most rossz irányba megyünk. Akkor csodálatos minden, úgy érzem. Tehát akkor értem, hogy letértél a sárga útról, tehát nem mutassam neked, mert hogy valami más hatást érzel magadban? Hogy... Csak kérdezem, tehát egyébként előfordult, volt egyszer múltkor egy ilyen, ugyanúgy jött a srác, mondta, hogy mutassam meg, aztán nem volt esküvő. Aha, mondjuk, hogy értem. Figyelj, és akkor ezután most mi van? De hogy teszem azt, hogy egy kezemben lenne egy távirányító, hogy gyere, csináld. Megmondom, akkor most stop, jó? Akkor nyomok egy stoppot, jó? Akkor figyelj. Jó, akkor most folytassuk tovább. Jó, kazva, hogy... Mutasd. Tik, szák, zég. Stop! Csabi! És ilyenkor megfogják a fenekedet? Legkevésbé a fenekemet szokták. Olvasd fel a kiáltványt most. Amelyiket? A milyenket, vagy a tiéteket? Azt hiszem, hogy most már... Úgy látom, hogy mi most már egy csónakban vagyunk, ugye? Ugye, akkor az eveződet odébb tennél egy picit? De persze. Szóval akkor a műsorszám továbbra, igen, nem lesz itt esküvő, lesz, egy búcsú, nem biztos, hogy te figyelj. De nem szokott semmi komoly lenni ám. Biztos? Hát, győzött. Mutasd, mit csináltak a lábaddal. Legutóbb olvastam egy cikkbe. Az mondjuk a lányoktól is függ. Általában az van, hogy ezt csinálom nekik, és ők onnantól fogva, tehát ez tényleg csak a nődön múlik, tehát félreértés ne esik. Én semmi olyat... Igen, tulajdonképpen... Tehát, hogy... Még nem is látok még ilyet. Akkor most viszont valami nagyon komolyat fog látni. Stop! Ja, ugye ez megint a stop. Nagyon nehéz ám, mert így a művészi szabadságomat egy picit, igen, úgy, mert ez, azért nekem ez művészet. Tudod, tehát nem képzeld, hogy... Mégiscsak be kell, hogy ígérd, mert én nem leszek ott. Tehát neked, amikor csinálod, és ott tartasz, akkor be kell égjen egy stop, érted? Ott a stop az égjen oda be. Csabi! Te. Szőr anya, te. Abszolút megértem. Minden az anyukák szokták ezt a fiúknak mondani, hogy kisfiam, tehát, mert volt már olyan is, hogy elmentem egy fiúbúcsúra, ahol hogy megnősült volna a srác. Csak egyszerűen valahogy aztán ő se nősült meg. Tehát valami na mindegy, szóval szőranya, te figyelj. Szőranya. Na ide figyelj. Tehát arról van szó, hogy a lányok ilyenkor egy picit elkapatják magukat. De még soha nem... Nincs control, out of control, nincs semmi. De nem nekem, hát gondolod, de én csak csinálom. Te mindig tudod tartani magad? Te mindig tudod, tehát semmi huncutság? Hát folyamatosan huncutság van. Győző! Mi az a zöld pont a homlokod közepén? Ja, te most van egy ilyen buddhista történetem is. Tehát te most azt érzékeled, amikor van ezt is szokták kérni. Tehát van, amikor így a... És akkor te nem is vagy már ott? De ott vagyok, csak akkor jön a Káma Sutra. Úristen. És ezzel a zöld gombbal lehet hogy a pirosat csinálni? Csak... Neked ki a magyar hangod? Hát várjál már, téged ismerlek. Mondhatnám, hogy a kamarás, de az nem lenne igaz. Nem! Te vagy a Kálói! Beismertél! Mi? Mi?
Ki? Csináltam. Hogy én vagyok, igen. Én vagyok. És most elküldtem a Győzőt magam helyett. És most itt vagyok. És te fölismertél. És te most nősz. Péter! Győző! Hát imádlak! A következő szituációban gyakorlatilag összevonjuk a színészeket, hiszen egyetlen személy fején és kezein osztoznak majd. Ez lesz a segítőkézjáték. Ki akar fej lenni, ki akar kezeket alakítani, húzzuk. Fej. Ki az instrukciókat, íme a fej, íme a kezek, mondom, íme a kezek. Íme a fej. Nem bírom megfogni, mert letapad. Most... Jó, ezt lehet analóg csinálni. Így kell. Aha, klassz. Olvassátok el, és menjetek készülődni. Hú, ehhez is sokat tudok hozzászólni. A kéz a rétes készítés fortéjaiba enged betekintést, a fej pedig a labdarúgás szabályairól beszél majd. Jó napot kívánok! Jó napot, nagy szeretettel köszöntöm Önöket. Nagyon meglepődtek, úgy látom, hogy én vagyok ennek a sportágnak a szakértője. Na most minden esetre kezdjük egy kis bemelegítéssel. Én készítek Önöknek egy forró puncsot, hogy lazítsam a kedélyeket. Minden esetre a kis bunzen égőmmel, amit saját kézzel fogok most tüzet csiholni alá, megvelegítjük a puncsunkat, hogy azután frissen, üdén belecsaphassunk a sportág rejtelmeibe. Na most itt van ez a kis gumirúd, amit mindjárt föl is fogunk fújni. Először megszórjuk sóval, mert akkor ez jó kemény, miután felfújtok. Hoppá! Most ezt a szelephez megpróbálom oda ütögetni, akkor majd magától, a folytonos kevergetés miatt egyszer csak fel fog fújódni, és egy labda lesz belőle. És úgy gyűrjük, masszírozzuk, mert a kézzel készített labda mindenképpen jobb, mint a vásárolt. Na, a fölösleget töröljük le a kezünkről, és dur bele. Próbáljunk megfigyelni, jó, hajoljunk előre, jó, mélyen ez a bemelegítés, de bemelegítés nélkül semmiképpen nem tudunk labdába rúgni, így is van. Fogunk most egy tört. Ezt a tört szépen a pályára lökjük, úgy, hogy az ellenfél mindenképp rálépjen. Elég sebesen kell, hogy lökjük, hogy átcsúszol az ellenfél térfelére. Tekerjünk egy kicsikét az agytekervényeinken. Legyünk szabadabbak a sportágban. Vágjuk le a mutató ujjunkat, ne tudjunk egymásnak bemutatni. Na most, ez sportszerűtlen. Miután egy járókeletet letettünk annak az embernek, akit majd kicselezni fogunk, és közben jól felrúgunk, így is van, fogjuk őt, leültetjük ebbe a járókeretbe. Na most, ide hozzuk a bírót, ide ráncigáljuk a fülénél fogva, és elmagyarázzuk neki, kisapám, nehogy véletlenül észrevett, hogy csalok, les történt, vagy valami turpisságot művelek, mert akkor mi fog történni? Megfoglak, azt megrázlak. Jó. Miután ezt megértette, belecsaphatunk jó a közepébe a játéknak. Célirányosan, ne tököljünk, ott vagyunk, középen. Na most. Igen, milyen sárga lap? Ne, ezt nézd, vizsgáljuk meg, hogy is működik. Nem, ezeket így egyenként leszórjuk a zöld fűre, jobban mutat. Igen, a festék néha potyog, belekenjük a mezbe. Hát dopingszert és fogvédőt is muszáj, hogy használj.
kérdés, amire válaszolni lehet következő helyzetgyakorlatunkban, hiszen ez a szabály. A bekérdezőjáték következik. Az adós azt kérdezi a kigyúrt kopasz végrehajtótól, hogy tud-e kis részletekben törleszteni. Bármint, hogy ő. Levegőt vehetnék? Fizessen, nem? Megkérdezhetném még egyszer, mit mondott? Nem fizetsz. Lehetne apró részletekben, nem annyira aprókban, mint én? Okos vagy. Egyetemi végzettség számít? Szétszedjelek. Lehetne, hogy ne apró részletekre? Nem fizetsz. Elkezdhetnénk most egy ezressel? Nem fizetsz. Hallott már arról, hogy szótárakban történő pénzcsempészés? Te meg akarsz fogni már. Adhatnám szótárakban, hogy ne lássa senki a részleteket? Finn van. Mi? Finn! Szótár van. Finnugor jó lesz? Tud finnül? Te ki mit röhögsz? Mit röhögsz? Lehetséges lenne, hogy egy kondigépet is beszámítanánk a tartozásomba? Finn? Esetleg szauna? Mennyivel lógsz? Jól emlékszem, hogy 1 milliárd forint. Mennyi egy szauna? A drágábbat mondjam? Van olcsóbb? Csavarral vagy csavar nélkül? Van benne csavar? Kályha legyen benne, mert úgy kicsit drágább. Te nem vagy te! Te nem nézett engem hülyén. Nem nézett engem hülyén. Lehetséges lenne, hogy a haveromat, a suttyós motyót is nem lehetne elnapolni ezt a verés részét? Futhatnék még egy kicsit, utolsó cigarettát szívhatnék? Ez hanyadik emelet? Tévedek, ha azt mondom, hogy 10? Repülni tudsz? Maga Leonardo-t olvasott? Nézett? Film? A reneszánszról hallott? Nem fizetett? Az, hogyha azt mondom, hogy Mona Lisa, mond valamit? Zugló? Járt ott is? Te mit kérdezősködsz? Mit beszélsz össze-vissza te itt nekem? Adhatnék még egy esztrád műsort? Miért ne? Mutasd valamit! La! Subi-dubi? Ettől kéne elengednem 1 milliárdot magamnak.